Hello! Itt vagyunk a budapesti raktéren. Hamarosan indul a gép, és irány Oszló, onnan Hamar, Brumunddal, és egy 5 napos norvég pihenés fog jönni, horgászattal, kirándulással, túrázással. Megérkeztünk a napfényes Norvégiába. Kara szépen nyitja a sólyapályának a kapuját, csónak bemegy, kutyus árnyékba, kedves feleségem mindezt karbatett kézzel nézi, és útra fogunk kelni. Ami a nagyon durva, ez a futó Karesznak, hogy gyakorlatilag ebbe a semmi 20 centis vízbe azt a nagy hajót, azt úgy rakja le, hogy teljesen simán, minden probléma nélkül. Nem úgy van, mint a mi futunk, hogy húzzuk, vonjuk, rángatjuk. A víz az üvegtiszta, kb. Sok-sok méter mélyre le lehet látni, nem tudom itt már milyen mély. De nem is ez a lényeg. A mai napon megpróbálunk ilyen sügeres pecát, hogyha látunk esetleg pisztrángot vagy csukát, akkor arra is dobunk. 2 részre fogjuk osztani a mai napot. Az egyik része az, hogy kicsit itt a környéken sügerezünk, majd valamikor este sötétedéskor ki fogunk jönni pisztrángozni, közben megfordítom ezt a roppant bonyolult műveletet. Karesz egyik kezébe a távkapcsoló, másik kezé a zsebébe, és szépen a csónak tudja a dolgát. Gyakorlatilag a kerék félig van a vízbe csak, 20 centire áll be, és tökéletesen szépen lejön a hajó, és ugyanilyen tökéletesen megy föl is a futóra. Aki nem szereti a livescope-os horgászatot, az már most kapcsolja ki, de mindenképpen ebbe a pár napba nem szeretnénk így beleszürkülni, mindig mást fogunk csinálni. El fogunk menni tengerre, el fogunk menni folyóra, és ugye itt a tavon is fogjuk csinálni. Most mindjárt Karesz ide löki nekem a hajót, és akkor megfogom, és akkor innen folytatjuk. Tessék, foglalj helyet. Ez Karesz? És ahova te úgy érzed most. Én nem tudom, te mondjad, hogy hol vannak a halak. Majd utána, hogyha nem találjuk meg. Azt mondja Karesz, hogy menjek oda, ahova gondolom, és akkor utána, ha nem találom meg a halat, akkor majd segít. Úgyhogy gyorsan meg is szüntetem itt a videófelvételeket, és akkor nekivágunk. De legalább annyit segítsi, hogy át a híd alatt, vagy maradunk itt? Ezen a tó. Jó. Szóval nem vagyok könnyű helyzetben. Hagyj Karesz kiteljesedni. Nem tudom, hogy látszódik-e valami a kamerán belőle. Karesz egybe azt mondta, hogy itt van a műszer, itt van a szerkezet, bontakozzak ki. Bekapcsoltam a side image-t, és akkor... Szofi, te életveszélyes itt a horgokat, nem szabad szétegyni, hogy itt jön-megy mindenbe. Jaj. Na szóval, itt közben nézegetem, hogy látok-e valamit. Igazából az látszik itt is, hogy egyik oldalról betakar egy kicsit a nagy motor. Ugye most annak a segítségével megyünk, a másik oldal picit tisztább. És próbálok valami biztatót látni. 36 méter jobbra-balra nézek,
megmondom őszintén, hogy nem látok semmi különöset, 5,6 méter mély a mélység, és akkor így egy picit gyorsítok, hogy haladjunk is valamit, és nézelődünk. Igazából nincsen különbség, amikor hazai vizeken próbálkozunk, vagy bárhol a világon. Keresünk valami olyan alakulatot, kis halrajt, ahol vannak halak. Először föl kellene azt fedezni, hogy merre lehetnek a halak, mélyebbe, sekélyebbe, majd így fogok kanyarogni. Itt van egy ilyen bója, valószínű, hogy itt lesz egy szikla. Mondtad, emlékszem, utána nem mondtad. És az érdekes, hogy itt attól, hogy ott van ez a jelölés, itt már 10 méter mély a víz. Valószínű, hogy itt a oldallátón, hogy elmegyünk mellette, az fog látszódni, hogy mit jelöl az a bója. Amúgy nagy körülbelül semmi nem látok, szóval csak azt látom, hogy itt bezuhan a víz elég mélyre. Itt már most 15 méter mély vízen vagyunk. Továbbra se látok semmi érdekeset, víz közti hal szinte nulla. Kicsit adok nagyobb gázt, hogy haladósabban menjünk. Hát itt amúgy megmondom őszintén, hogy nem is sejtem azt, hogy ebbe a 15-16 méter mély vízbe lesz hal. Amúgy Karesz olyan, mintha megállt volna a kép. Lát, hogy hozzányúltam, azt úgy maradt. Hogy kell kilépni? Visszanyíllal, mert megérintettem, azt nem megy a kép. Az X-et nyom meg. Igen, most túl megállítottam. Úgyhogy most egy darab kimaradt, de látszik, hogy most arra fordul ez az érintőképernyőre, figyelni kell. Most így arra fordul a kábel. Ez ahogy te szoktad ezt a kábelt dobni? Mit csinálja? Ezt a kábelt szoktad dobni, ami itt van? Itt látszik, hogy itt kanyarog, mint a vasúti sín, 2 kábel megy. Most jelen pillanatban 13 méter mély vízen vagyunk. Kanyarog jobbra-balra a 2 kábel. És elmegyünk arra felé, hogy ott látunk-e valami érdekeset. Karesz nem kényeztet el. Azt mondta, hogy próbálkozzak, az ha nagyon nincsen hal, akkor majd segít. Tudja, hogy szeretem a kihívásokat. Itt látszik, hogy a 2 egymás melletti kábel az elkezd 2 irányba szétmenni. Valami olyat akarok keresni, ahol ez a 13 méter víz, ez elkezd mozdulni. Lehet látni 2 oldalt a sziklák, azok valószínű halak is lehetnek. De itt látod, ott jön az egyik kábel, a másik az valószínű, hogy arra jöhet. De tökéletesen látszik, üvegtisztán. 3 méter vízen vagyunk, arra megy Itt van amúgy valamilyen ilyen sziklaperem végig. Ez. Itt fordul. És olyan, mintha itt megjelennének a halak így pöttyökbe. Szerintem azt csináljuk, hogy kikapjuk a nagy motort, azt akkor megnézzük livescope-al, hogy látunk-e valamit. Itt ilyen érdekességek, azok szerintem ott halak. Az a kérdés, hogy milyen halak. Látod azokat a fehér pöttyöket? Úgyhogy eddig nem nagyon láttunk. Megnézzük. Ott is az valami érdekesség lehet. Tehát 27 méter lesz. Ezek szerintem itt csügerek. Nézzük meg. Ezt meg is állok. Kitrimmeljem? Maradhat benne a nagy motor? Leállítom. Megkapom a Karesztól még a horgonyt is. Oldjam meg. Amúgy igaza van. Igazából szuper felszerelések,
nem kellett nekem hozni. Itt van karaszé, 2 szuper bot, egy szuper orsóval, és akkor mindjárt indul a nagy vad. Itt a élőképes szonár megy befelé. Akkor itt nyomok egy horgonyt. Megálltunk. Azt tuti, hogy hal. De hagyjáljunk meg, és akkor itt azért egy pár hal van, és meg kell fordulnunk. Csak az a baj, hogy a szélirány miatt ugye beforgat majd minket teljesen másfelé. Mondani akartam, hogy rajta van a csalina hal. Lehetett látni, hogy fölülről követi. Szofi imádja a sügereket. Én nem. Szóval azt se lehet mondani, hogy annyira zavarja őket ez a fej. Ez jobb hal. Visszaokádott egy kis halat. Hát, egy idő után már ezek is repülni fognak, de... Szofi, milyen hal ez? Vigyázz, mert ott horog is van, azt nem jó nyalogatni. Csak fekvőbe csináljad. Hát ez már egy vékony, de hosszú nyalintás. Jó. Igazából azt csináltam, hogy eldobtam, és hagytam a fenéken pihenni a csalit egy darabig, és azt tetszett nekik. Belefér, bátyja. A narancsot megette a csukszi. Hát végignéztük ott a kisvizet. Igazából voltak sügerek, ilyen 30 centi körülieket lehetett fogni dögivel. Karesz fogott egy pár ilyen 45-50 centis csukát, de nem találtunk nagyobbat, illetve volt egy jó kapásom, ami szerintünk nagy volt, de azt nem sikerült megfogni.
úgyhogy helyet váltunk, de nem az élőképes szonár vagy a sidescan a kulcs, hanem igazából az, hogy megtaláltuk, hogy a szélében vannak. Hiába mentünk itt középen az élőképpel, láttunk egy-két halat, egy-két kapás, de nem az a lényeg. Igazából az lesz majd itt is, hogy valószínű, hogy ahogy jön a szürkület, mert itt sötét nem lesz, ahogy Karesz mondja, majd csak szeptemberben. Úgyhogy valószínű, hogy majd akkor lesz az igazi fogás, vagy esély jobb fogásra, de hát azért nem panaszkodok így sem, mert ha nem is dobnánk, csak nézném a szép tájat, meg a vizet, ahogy itt nagyon sok svéd teszi is, már az is megérné. Úgyhogy helyet váltunk, megnézzünk egy másik pályát, és folytatjuk a horgászatot. Indul a fék. Na, hallgassál rám. Csak nézottam, hogy jól várják a reszmet. Ne üljél bele. Aki nem adja föl. Hát, mondanám, hogy könnyen. De ennyit még nem szenvedtem, Hali. Jaj, bocsánat. Hány óra? Hát, mondhatnám, hogy nem az első dobásra jött. Ha járjál, Szofi, van ott horog meg minden. Vigyázz. Vigyázz. Hát ez elég szép halacsk. Csinálsz egy fotót? Itt van az első szebb sügér, ami iszonyat kilódás által lett meg. Karesz kihúzta 35-ig a mérőt, de nem elég. Itt az van, hogy 42-es, mind a lábom. Na, hogy jószikázzon. Akkor még rám kell tenni, azt még mondok egy záró beszédet. Nem kell mondani. Már így is túl misztifikáltad.
Ezért nem viszem itt horgászni. Úgy látom, azért nálatok is okoznak problémát. Nem. Csak Komoly viccelek. problémát, komoly kérdések. Tehát, Fú, Már elég basszus. volt. Ez azért igen, mondhatnám, hogy nem szenvedős, de ez nem tudom, hanyadik, ezredik halra dobtunk rá. No, hát nem volt egy kaszonap eddig, de sok halat láttunk. Igazából 42 centi az nem rossz, még az nem volt ez a kövér, inkább ez a skandináv hosszúkás fajta. Rengeteget killódtunk, rengeteget szenvedtünk, még azért egy-két halér is. De hát ilyen a peca. Sehol sincsen halból a kerítés. Úgyhogy most kikötünk, és akkor délután este felé visszatámadunk. A szörnyen éhes halakat fogjuk keresni. Így lesz. Első nap, második etap, második horgászhely. A cél pisztráng, sügér, ami nem pisztráng, sügér, pisztrángot, sügeret és adott esetben csukát. Bármint mindenki tudja, én nem vagyok annyira oda a csukáért. Bepattintjuk itt a vízbe a csónakot, és nekivágunk itt a nyílt résznek. Hamarosan sötétedik, és 7:30. A naplemente az 11 órakor lesz, és ugye nem lesz teljesen sötét, hanem ilyen szürkület lesz. Mehetünk? Az a terv, hogy először megyünk egy kört, szétnézünk, eleve vannak-e horgászok, vannak-e hajók, látunk-e valamit, mind szabad szemmel, mind szonárral, és utána jöhet a peca. Ez a gyönyörű norvég sziklák, fenyőfák, víz, minden, amit szeretek.
Na, az az. Csak még messze van, de levetted róla. Nem. Nem túl nagy, de hal. 25 méter. Na, hol vagyok? Forgass egy kicsit róla, Csalit is lássuk. Ott van, megérte. Nem lett meg. Láttam, amikor megharapta. Ott nézd, még füstöl az meg a víz alatt. Na, de eltakartad, basszus, és nem baszta vele, ráütött. Nem volt nagy hal. Nem volt nagy hal, de agresszív. Megütötte. Itt kettőből kettő támadott. Nagyon jók vagyunk. Ez jó lesz. Na, gyerünk tovább. Na, eddig jók vagyunk. Hal nincs, de jó. Hal nincs, de jók vagyunk. Még láttam, füstölt a nyoma is. Azt nem láttam, mert eltakarta valaki előlem. Hát azért érezted a Mert kapást. kicsik volt a kapás. No, De jó lesz. az hal. Szép sügér. Na, akkor ide. Barátocskám. Gratulálok. Megérkezett. Nem rossz. Nem rossz a hal. Elég sok lesz. És fönn ilyen 5 méteren. Ez a 40 környéke. Kis nyurga sügér. Ezek jobb sügerek. Az igen. Az igen. Azt az már nem is jó. Hát azért szerintem nagyobb. Olyan sok is volt. Kell mind a két kezedbe? Nem? De viszont egy fogónak örülnék. Vigyázzon, ott van egy-két szúró. Kicsit megnyelte. Hát van olyan. Viktor, én nem látom. Dobhatom vissza? Nem. Nem. Tedd mellé. Tudod, mennyivel nagyobb a tiéd? Na, hogy menjenek vissza. Itt van hal. És úgyhogy igazából nem nagyon mutatja ki a... A szonáron is annyira látszik, de... Olyan jó oda lehet, és ott túl. Jó, van, engedjük el ennyiből. A csobbanásra egyébként oda kellett volna, hogy figyeljen már ő akkor. Na, 15 méter milyen hiába csobogunk. De az a elv, hogy kb. Ennyire maradjunk a parttól, az jó.
No, most jó felé megyünk. Állj meg. És pont felénk jön. Mi megyünk ő felé. 20-on van. Nagyon rajta vagyok a izén. Jobbat kell dobni, vagy pontosabbat. Ez jó. Jó, mert majd felém tudom húzni. Jó, megijedt, és rohan fel a hajóhoz nézni. Fejti. Mit csináljuk? Így van. Kell. Az úgy méteres. Amúgyilag. Ez nem rossz a hal. Tegye le, bátyja. Funda bácsi. Ideje volt, de jó vasas. Hú, bazdmeg, ez most nyert le valamit, nézd meg milyen bele van. Nem néztem oda, nem néztem direkt a szonát. Veszek egy kesztyűt, neked van annyiféle kesztyűd, van ilyen halfogód is? Ja, itt van, nagy jó. Az vett ki a kettőt együtt, most. Ez egy szár. Meg még egy pár mellett. Meg egy-két wobbler, nekem egy elég. Fogót bekészítjük. Nem egy... Hát nincs egy méter, de megküzdöttünk érte. Nem kérdés, hogy meg akar tenni. Éhes. Ilyes. Basszeg, ekkora mélységek vannak itt. Micsoda? Mélység. Ja. A gambájába. Fényképek, kellenek a fényképek. Persze. Kigurítod ezért? A dajba színűben nem akarod vele tenni? Hát ez túlzás, de tegyük le. Nincs meg. 83. 83. Várjál. Tudom, megvan. Egy állót. Nem kell. Csináltam annyi sokat, hogy a film alig bírja. Összefostam magát a kicsit. Jaj. Fú, de gyönyörű. Skandináv csukszi. Hát megdolgoztunk érte rendesen. Hosszá. Nem megy. De megy, ez csak kicsit ösztökélni kell. Elúszott. Fú,
Még hogy a horgászat könnyű meló. Basszus. Mit melóztunk ezért a halé? Nem akarok szerénykedni, de azért ebben van meló bőven. Meglátni, és megfogni, és megszeretni. Csak egy pillanat volt. Hát nem egy óriás, de azért már rég fogtam ekkora csukát. Sajóból fogtam 90 valahányasat. Ez egy jó fajta hal. Elég gyorsan mozog. Fordítsd át arra még. Egy picit arra. Csinálok közben én. Azért jobb, hogy Dobni kell, mert nagyon gyors. Próbálom elé engedni. Nagyon mélyen is van. már bakkoros az új egyszerűen. Hamarabb, meg a szél átművünk. Csak azt nézem, hogy merre van 20-ra. 20-ra, akkor inkább egy olyan 25-öt kell dobni. Ez jó. Azért úgy játszunk, mint egy gyerek. Most komolyan. Innen volna megmozdulnak. Meg is mozdul. Meg a fasz. Csak nem a Csabit felé, hanem ellenkező. Fázol? Nem. Ó, de nehéz. Merre van a csali? Kicsit forduljál le a halról, hogy lássam, hol vagyok. Jók vagyunk. Jó, most mögé dobtam. Kicsit érdekli, de még ugor. Forduljál. Jó. Jön még. Fordulj, hogy lássuk a halat. Nem bírtam, hogy már ráfordult a csónak. Hát itt van, de teljesen bozít. Magam alatt vagyok, a csuka is a magunk alatt van. Jó van, keressünk egy másikat. Ja, de ez egy érdeklődő volt legalább. Igen, ez így helyes. Hm? Ott lent. Itt volt így.
Na gyerünk. Az nem az. Az. Az kicsike. Ez. Hát próbáld meg. Nem látom magamat. Nem tudom, jó nem? Most már kapcsolsz lába. És lement. És mi volt? Csuka. Még Remélem, hogy Nem csuka láttad? volt. Láttam, de lehetett más is. Törpe arcsa? Ha felvette a támadóállást, De elmondta neked, ugye, hogy na ez lehet? Hogy elhiszed most már, hogy látom valamelyet? de rá is fordult szépen. De. Választottuk. Viktor fél egy van, gyerünk. Gyerünk. Faszban, már reggel nem fogunk felkelni. Vagyis én. Mikor ráállítunk ébresztét? Hát nem tudom, de egy olyan 8 után el kell indulni. Billentjük ki, azt gyerünk. Jó, de hideg. Mindjárt 1 óra, így ér véget a mai nap. Voltak kapások, volt néhány szebb sügér, egy szép csuka, és igazából ennyi lett a mai nap. Nem volt egy egyszerű nap, de mindig elmondjuk ezt. De roppant jó éreztem magam, kellemesen elfáradtam. Úgyhogy holnap pisztrángozni megyünk egy folyóra. Reméljük, hogy azt mondta Karesz, hogy az az én napom lesz. Meglátjuk, hogy valóban az én napom lesz-e. Úgyhogy holnap is tartsatok velünk. Sziasztok!